Ez itt egy most főzőversenyt fogunk csinálni Szabolcséknál, így karácsony végére. És megindultunk bevásárolni, 4 csapat van, és elvileg mindenki külön vásárol be. Most még egy irányba haladunk. Mi hova megyünk? Mi a Rottenbiller utcába a Lidl-vel megyünk, ugyanis a Blaha Lujza téri Lidl-t a 2 úr Renátó és Szabolcs személyében Elfoglalta. Igen, tisztességtelenül elfoglalta. Na itt most lesz egy kis csalás. Igen. Az ételminőség a legfontosabb. Na szóval, mit gondoltak, mit szeretnek az urak legjobban? Biztosan valami... Ó, egy Kentucky Gold Wrapper menü. És még megtakarítás, tehát még jól is jövünk ki a dolgokkal. Nem nekünk való. Nem nekünk való? Maradjunk a Lidl-nél. Maradjunk a Lidl-nél. Over all your fans, aka a fraction. I hear my music in traffic, dog, I'm radioactive. They got my homies reminiscing like back when nobody loved me, they were only acting. Now I'm out for the blood on my end of pack. When people keep talking. Megvannak a cuccok. Megvannak. Meglátjuk, mi lesz belőle. Az egyik legfontosabb hozzávaló nem volt. Koriander. Még reménykedünk abban, hogy Szabinál lesz. Meg még egy kis vörös bort is kunyerálni fogunk. Valószínűleg. When I finally quit my day job, look how far we came, dog. Hard work finally paid off. Do you believe? Do you believe? Do you believe things gon' be alright? Every time, yeah. Do you believe? Do you believe? Do you believe you'll be by my side? I got faith like I'm George Michael or Limp Bizkit. This life's great and my friends told me do not risk it. It ain't worth it, these pipe dreams could be so distant. Most közjegyző jelenlétében összesítésre kerülnek. És akkor kezdjük az első névre. Az első Vince és Barnabás csapata. 5 pont. Nóri és Leo 2 pont. Szabi és Renátó párosa. Az eredmény 5 pont. A következő Dani és Haini párosa. 5 pont. Yeah. Most összesítjük az eredményeket, és kiderül, hogy ki lesz Magyarország első IBB mesterszakácsa, a 10 millió forint győztese. És ki kapja meg? Jöjjenek a versenyzők! Érkezzen Leo és Nóri! Haini és Dani! Érkezek! Vince és Bonor! Illetve Renátó és jó maga! Az eredmények megszülettek. A 4. helyezett Leo és Nóri csapata! Na jó! 2,5. helyezték. Igen, már nem volt bronzérem. Most a 3. helyezést fogom elmondani. Aki pedig nem más, mint Vince és Bono!
Nagyon ügyesek vagytok. Na jó. Szoros a verseny. Már csak 2 páros maradt, akik küzdenek a győztes címért. Na, mondjuk most már. Vajon Hajni és Dani, vagy Renátó vissza? Vajon ki lesz az ország első IBB Mester szakácsa? És ki nyeri meg a 10 millió forintot, ami ezzel jár? A győztes jövő héten részt vehet egy ingyenes bulin az IBB támogatásával. Ezen a héten van, nem? És gyere még egy Skoda Octaviát. A Skoda Octavia az első felajánlásával. Mindössze 1,5 pont különbség. Ezáltal pedig az első IBB konyha győztese Renátó és Szabi! Köszönjük. Tapsoljuk meg a második helyen Hajnit és Danit is, ők is nagyon szépen teljesültek. Köszönjük, hogy velünk tartottak, kövessenek minket jövőre is, köszönjük az éves tartalmat az IBB csatornán és az Instánkon, tartsanak velünk, megtalálnak minket Instán, TikTokon, Facebookon. Még egyszer köszönjük az egész éves figyelmet, találkozunk jövőre! Véget ért a céges karácsony, srácok, megy a gameplay. És Ez mi a faszom volt? csak annyit, hogy első. De miért? Első. Köszönjük!